Sziasztok, Berni vagyok, és sok szeretettel köszöntelek titeket a Kisállatjogsi YouTube csatornáján. Ma öt érdekességet osztok meg veletek a kisállatok táplálkozásával kapcsolatban. A füvevő kisállatok, tehát a nyúl, a tengeri malac, a csincsilla és a degu nem kaphatnak azonnal korlátlanul friss füvet a jó időbe köszöntével. Optimális esetben a fű lenne az alaptakarmányuk, de nem tud minden gazdi az év minden szakában füvet szedni nekik, ezért hobbi állatként a szárított formája, a széna a fő táplálékuk. Ennek jóval kevesebb a nedvesség tartalma, amihez hozzászokik az emésztőrendszerük. Ha hirtelen sok füvet kapnak, akkor puffadhatnak, hasmenésük lehet, és akár meg is halhatnak. Minden tavasszal fokozatosan kell hozzászoktatni az emésztőrendszerüket a magasabb nedvességtartalmú fűhöz. Ez úgy történik, hogy az első nap csak néhány szálat kapnak pár alkalommal. Problémamentesség esetén növelhető az adag és a gyakoriság. Általában egy hét alatt hozzá is szokik a legtöbb kisállat, és innentől kezdve korlátlanul kaphatják, amíg lehet füvet szedni. A mindenevő fajok, azaz a patkányok, az egerek és a hölcsögök igazából nem is ehetnek mindent. A mindenevő csak azt jelenti, hogy állati és növényi eredetű táplálékot is képes hasznosítani a szervezetük. Sokkal jobb lenne inkább vegyes táplálkozásúaknak nevezni őket. Nagyon sok étel árthat nekik, akár halálosak is lehetnek. Ilyen például a nyers krumpli, a penészes sajtok, sok gyümölcs magja és az erősen puffasztó ételek is. Természetesen emberi fogyasztásra szánt készételeket sem ehetnek. Minden fajt a saját igényeinek megfelelően kell etetni. A nyulaknak és a rágcsálóknak is folyamatosan nőnek a fogaik, amiket koptatniuk kell. A mindenevőknek csak a metsző fogaik, a füvevőknek viszont a hátsó őrlő fogaik is nőnek. A megfelelő takarmány koptatja a legjobban a fogakat, nincsen szükségük plusz fogkoptatókra. Természetesen kiegészítésként lehet nekik adni biztonságos, sághatoló játékokat, faágakat, de a klasszikus fogkoptatóköveket messzire érdemes elkerülni. Ezek tájogot okozhatnak a szájüregben, és lenyelve súlyos emésztési és vese problémákhoz vezethetnek a magas kálciumtartalmuk miatt. Egyik kisállat se képes hányni, anatómiailag képtelenek rá. Ezért különösen fontos figyelni arra, hogy ne egyenek meg mérgező dolgokat, hiszen nem lehet hánytatni őket, a méreganyagok minden esetben végigmennek az emésztőrendszerükön. Félrenyelés esetén a légcsőből visszajöhet egy kevés nyálas táplálék, és a szájüregből is kifolyhat a bennmaradt étel, amit nem tudtak lenyálni, ez hasonlíthat a hányáshoz esetleg. Azt is fontos tudni, hogy altatásos beavatkozások előtt is ehetnek, ihatnak, nem szabad koplaltatni őket. Más állatoknál és az embereknél azért van szükség a koplalásra, mert az altatószereknek gyakori mellékhatása a hányinger és a hányás, és így a páciens belefulladhat a hányadékába. A kisállatoknál viszont ez nem fordulhat elő, és egyébként is nagyon gyors az anyagcseréjük, a koplaltatással csak ártani lehet nekik. A füvevő fajok kétféle kakit produkálnak. Az egyik a normál, klasszikus bélsár, a másik az úgynevezett lágy bélsár, de ez valójában nem is lágy minden állatnál. A nyulaknál tényleg puhább bogyókból áll, de a tengeri malacoknál már szilárdabb és inkább tök magalakja van. A csincsilláknál és a deguknál pedig alig lehet megkülönböztetni a normál bélsártól. A valódi bélsárnak magas a rosttartalma, ez az alomba kerül, és a gazdik csak ezzel találkoznak optimális esetben. A lágy bélsár magas fehérje tartalmú és tele van vitaminokkal. Ez közvetlenül a végbélnyílásból visszaeszik a kisállatok. Ez szükséges ahhoz, hogy egészségesek legyenek, emiatt egyáltalán nem kell aggódni. Sőt, pont akkor van gond, hogyha nem eszik meg azonnal, és gyakran sokat talál belőle a gazdi az alomban. Ilyenkor egzotikus állatorvoshoz kell fordulni, mert ez minden esetben valamilyen problémára utal. Remélem, hogy hasznosnak találtátok ezt a néhány érdekességet. Sziasztok, és köszönöm, hogy itt voltatok velem!